hogy magyarnak lenni csak az 1956-os szabadságharcosok szellemében lehet. Ezért itt a nemzet színe előtt ígérem és fogadom, hogy mindent megteszek azért, hogy a neoliberális köntösbe öltözött kommunista utódpárt örökre sor vagyjon el Magyarországon. Alapítványunk tiszteletbeli elnöke, Bögyesi Miklós feljelentette Gyurcsány Ferencet, sok ember életét veszélyeztető emberölési kísérlet alapos gyanúja miatt. A tekintében megőrült büntetőbíró kollégám ezzel kihirdette a magyar nemzet erkölcsi ítéletét. Ígérem és fogadom, hogy mi a számon kérő nagygyűlés tagjai együtt akadályozzuk meg, hogy az 540 családot kiselmítő, 9 ember haláláért felelős Bajnai Gordon legyen Magyarország miniszterelnöke. Az első felelős magyar kormány megalakulásának évfordulóján egy újabb köztörvényes bűnöző vegye át a Batthyány örökséget. Eljött az idő, hogy Gyurcsány Ferenc és Bajnai Gordon, valamint az MSZP és társai büntető terepére elinduljon, és ennek részleteit közvetítse a közszolgálati televízió. Ígérem és fogadom, hogy a magyar anyák nevében számon kérem a felelősöket az 1956 óta elvégzett 7 millió abortuszért, a művi medővészétel liberalizációjáért, az oktatás és az egészségügyünk szándékos tönkretételéért. Mi itt és most veletek együtt történelmet írunk, mert megállítjuk a tudatos magyarítást. Győzni fogunk, és lesznek előrehozott választások. Emlékszünk még arra, hogy a március 9-en írt szavazás után a koalíció látva az emberek összefogását meg hátrált. Bár a népszavazás nem szólt az egészségbiztosítási törvényről, de a magyar írtók, megrettentve a gép esetleges haragjától, mégis visszavonták az embertelen jogszabályt. Isten adjon erőt és kitartást nekünk ahhoz, hogy a nemzeti összefogás győzzön a hazárulók felett. Döntsön a nép! 2009 a civileken, azaz rajtunk múlik. És hogy mennyire rajtunk múlik, átadom a szót Szegi Emmának, Kavaváros polgármester asszonyának, Bajnai Gordon egyik kisemüzetjének. Köszönöm, hogy itt voltatok. Ez Trianon sebének leghatékonyabb gyógyításon.